Sziasztok! Én alapvetően Engine DJ párti, pontosabban Denon párti vagyok, és Denon fórumokban meg több helyen láttam, hogy lehet, hogy lenne igény arra, hogy egy kicsit be legyen mutatva maga a program, meg maga a lejátszó, mert bár szerintem egy végtelenül egyszerű és sokkal kézenfekvőbb, mint a Pioneer, de aki nagyon a Pioneerhoz van hozzászokva, annak ez okozhat némi problémát. Tehát akkor kezdjük ebből a programmal. Ugye így néz ki a program a számítógépen, beállítások menüpontba, itt tudunk nagyon sok mindent beállítani. Amivel érdemes foglalkozni, lényeges, hogy track start pozíció, tehát amikor betöltjük a zenét, hova álljon az hova álljon a Q pozícióra, az utolsó lerakott Q-ra, vagy a számnak az elejére. Nekem a Q pozícióra van, megmondom miért. Vannak olyan zenék, amit az ember nem biztos, hogy elő tud készíteni megfelelően, vagy esetleg buli közben találsz egy sokkal jobb indítási pontot, nyilván ott nyomsz egy Q-t rá, és onnan fogod indítani. Ezt meg fogja jegyezni a lejátszód, és legközelebb, amikor betöltöd ezt a zenét egy másik buliba, akkor ide fog beállni, hogyha a Q pozícióda rakod. Ez azért egyszerű, mert ha mégis a szám elején szeretnéd indítani, azt egyszerűen egy gomb lenyomásával ott vagy a szám elején, viszont ezt a Q pozíciót, vagy ezt a pontot a számba, ezt nem biztos, hogy olyan könnyen meg fogod még egyszer találni. Másik fontos a sync mód. Ugye nagyon sokan mondják, én nem használok sync gombot, csak a bénák használnak, mi még lemezjátszok. Nem igaz, a technika fejlődik, a sync gombnak megvan a szerepe, megvan a feladata. Ha 3-4 lejátszón játszol egyszerre, akkor sajnos kell. Na most ki mire használja, arra kell beállítani. Én arra szoktam használni, hogyha 2 vagy 3 zenének egyszerre szeretném a sebességét változtatni, ezért nekem tempóra van állítva. A beattel meg a bárral az a nagyon nagy problémám, hogyha esetleg van egy kis analizálási hiba, akkor mivel hogy ő beathez bárhoz fogja hozzárakni, tehát quantize vonalhoz fog menni, patadobogás lesz a zenébe, úgyhogy ez emiatt én nem szoktam használni, én a tempót használom, nekem erre van szükségem. Ami még nagyon fontos, ugye Q, Loop, Quantize, az, hogy a Q pontot hova tud lerakni, ha ezt egyre állítod, akkor csak fehér vonalra, tehát csak Quantize vonalra tudod lerakni. Hogyha kikapcsolod, akkor bárhova le tudod rakni, illetve negyedre, nyolcadra, akkor is tudod máshova rakni, tehát nem csak quantize vonalra. Vannak zenék, amelyikben jó, vannak, amelyikben nem jó. Én egyre szoktam állítani, így a legközelebbi quantize vonalhoz fogja rakni a Q-t. Time forma, dinamikus, statikus. Kettő között az a nagyon nagy különbség, hogy a statikusnál a számnak az eredeti címét, vagy eredeti hosszát fogja írni mindig, függetlenül attól, hogy te ezt gyorsítottad vagy lassítottad ezt a zenét. A dinamikusnál ugye ahogy lassítod vagy gyorsítod a pitch-el a zenét, úgy változni fog a zenének a hossza is értelemszerűen, és ugye ő ezt követni fogja a számlálón, úgyhogy ezért nekem dinamikusra van. Waveform zoom, ez az, hogy a lejátszón mennyi hullámformát, milyen hosszú idő közt lássunk. Nekem 30 másodperce van állítva, ebből a szempontból a Pioneer jobb, mert azzal akár 2 percet is láthatsz. Jó, könyvtár, itt nekem úgy van beállítva, és itt érdemes is, hogyha behúzol egy zenét, automatikusan analizálja, a kulcsokat én a Camelot rendszert használom, milyen BPM-en szeretném, hogy analizáljam, 78 és 155 között analizál. Ez azt jelenti, hogy a 78 alattit azt meg fogja duplázni, a 155 alattit pedig el fogja felezni. Itt a tempó nem változik, egyszerűen a quantize beosztás fog csak változni. Jó, milyen szoftvereket szeretnél integrálni a rendszerbe? Ugye, mivel hogy én Recordboxba dolgozom, ezért nekem a Recordbox az ott van, iTunes-omat az nincsen feltöltve, Serato, Traktor, Libdim szintén nincsen, és itt még egy nagyon fontos dolog, hogy mivel hogy a Recordboxba dolgozok, én tudom, hogy állítom be a Recordboxba a jelölési pontjaimat, itt tudom beállítani, hogy amikor onnan importálom a fájlistát, akkor
a Memory Queue és Memory Loop pontokat importálja át, vagy a Hot Queue és a Hot Queue loopsokat. Ez megint csak az, hogy dolgozol a Recordboxba, ez egyéni beállítás. Itt más lényeges nincs is. Jó, nézzük meg, hogy tudunk létrehozni. Nekem már van egy felépített fájlrendszerem, de most pont kellene újat beraknom. Ugye itt ezt a fellépéseket el is tüntetem. Jó. Ideig el fog vele dolgozni, fagy a rendszerem. Egyébként már megvolt, csak más playlisten, mindegy, megmutatom, tehát abba a mappába, vagy oda, ahova szeretném létrehozni a kis mappámat, vagy playlistemet, egyszerűen itt mellette erre rányomok, és ezt el fogom nevezni úgy, hogy fellépések. Sajnos a fellépések az nekem izérbe volt. Ez a fellépések mappám, ez sajnos pendrive-on volt, ugye ez a pendrive most nincsen benne, meg elvesztettem a teljes adatbázist, és ezt nem tudtam, ez az egy, amit nem tudtam visszahozni. Jó, ezt ide áttakom, mert szeretném, hogyha fölül lenne a fájlrendszerembe. Ezzel is el fog egy ideig dolgozni. Jó, ott is van a fellépések, jó. Ugye a Recordbox-ba izét hoz létre, a Recordbox-ba külön mappát tudunk létrehozni, meg külön playlistet. Itt playlistet hozol létre, és úgy lesz belőle mappa, hogyha ide alá berakok még egy playlistet, itt pedig ez legyen a szinti, akkor onnantól kezdve már is lett belőle, már is mappa lett belőle. Szintibe megint be fogok rakni, mert tudom, hogy mit szeretnék bele. Itt nekem 2 darab playlistem lesz. Lesz a Azadia, igen. Tehát lesznek egyszer az Azadiás számok, és ezen belül is 2 lesz. Lesz a zene, és lesz a live. Még egyet létrehoztam. Szeretném, igen. Jó, hogy tudok ide zenét beimportálni? Itt vagyok benne most a live mappába, ugye itt vagyok benne, már előre kikerestem. Innen kikeresem Papp László Sportaréna. Ezek élő felvételek, úgyhogy ez a live-ba fog menni. Kijelöltem az összeset, és egyszerűen behúzom ugyanúgy, mint a Recordbox-ba. Közben itt át is váltok egyből ugyan Memento albumnak van írva, de én oda már összehúztam az összes letöltöttet. Kivesszük belőle a képet, mert oda nincsen szükségem. Átmegyek oda, hogy zene. És ide is behúzom. Megvárjunk, míg dolgozgat. Jó, most valami beállításom. Igen, tudom, mi a baj. Tehát majd, hogyha betöltötte az összeset, akkor ezt itt átállítom, hogy a behúzás szerint. Egyébként alul az állapot sávon írja, hogy éppen mit csinál. Most olvassa a playlistet a Toshiba meghajtomból, mert ott vannak a zenéim. Jó, rakjuk le, ez nem kell nekem. Beállítom, hogy a behúzási sorrendben legyen ott a zene. És akkor már is ott lesz. Egyébként ugyanúgy írja az albumot, ír mindent. Úgyhogy első körbe a Engine DJ-ről, a szoftverről szerintem ennyi. Majd folytatni fogom ezt a videót, csak ugye a TikTok csak 10 percet enged, maximum, úgyhogy majd folytatni fogom. Látjátok, automatán be is analizálta őket, azt még analizálja, írja még 2 szám, még egy zenét kell analizálni. Kész, be vannak analizálva a zenéink. Folytatása majd következik, hogy tudom ezt kiírni pendrive-ra, és utána megmutatom, hogy működnek a lejátszón a dolgok, hol találom meg őket, illetve hogy működik egy Prime-os lejátszó. További szép estét, és köszönöm, hogy megnézted a videót.